ma talán az egyik legörültebb angol szó, a get szó jelentésével fogunk megnézni pár lehetőséget. Pontosabban 6 alap kifejezést fogok bemutatni, amit minden angol minden nap legalább egyszer-kétszer használ. Első, get, kapni. I get a gift. Ajándékot kapok. 2. Get up. Felkelni. I get up at 7. 7-kor kelek. 3. Get ready. Elkészülni. Get ready for school. Készülj az iskolába. 4. 4. Get along. Kijönni valakivel. We get along very well. Nagyon jól kijövünk. És akkor a valamivé válni, az get sick, megbetegedni, get tired, elfáradni, get better, jobbá válni. I got tired, elfáradtam. A 6. Get lost, eltűnni, eltévedni, vagy csak tűnjél el. In the forest you get lost. Az erdőben el fogsz tévedni. Tehát ez egy igazi varázsszó. Kapni, kelni, készülni, kijönni, eltűnni. Mint ahogy én is most. I get lost. See you later.